Szeretettel köszöntünk mindenkit a Mit szeretsz olvasni sorozatunkban. Mai alkalommal beszélgető társam, számomra kedves bácsi, Zsigmond Béla. Üdvözlöm, Béla bácsi! Örvendek a meghívásnak, szívesen teszek eleget a kérésnek. És örülök, hogy időt tudtunk keríteni erre a beszélgetésre. Igen. Béla bácsi, mit szeret olvasni? Legelső sorban a könyvek könyvét. Azután pedig a White iratoknak a általános könyveit, ami van az 5-6 kötet, Pátriárkák és proféták, Proféták és királyok, Jézus élete, Nagy küzdelem, az apostolok története, meg a Krisztus példázatai című könyv. Ezek olyan könyvek, amelyek általános tanácsot adnak minden keresztény számára, eltekintve attól, hogy milyen felekezethez tartozik. Egy óriási érték, ami tulajdonképpen a Szentírásnak egy magyarázata. Egy gyengébb fény, amely a nagyobb világosságot és fényhez vezet bennünket. Tehát ebben a könyvsorozatban tárgyalva van részletesen mindegyik bibliai esemény, történet. Különösen a Pátriárkák és proféták című könyv, ha valaki meg akarja aprólékosan ismerni az Ószövetséget, ezt a két könyvet ajánlom. Tehát Pátriárkák és proféták és proféták és királyok. Proféták és királyok. A Pátriárkák és proféták tartalmazza az időt teremtéstől egész Dávid királyig, a királyok és proféták pedig Salamontól egészen a Malakiás könyvéig. Béla bácsi, ezeket a könyveket hány éves korától vette a kezébe? Ennek egy furcsa története van. Fiatal koromban, még 16-17 éves lehettem, még egészen nem is, az imaház udvarán hallgattam sok ilyen tárgyalást. A könyvekkel kapcsolatosan, az ígével kapcsolatosan, és egy alkalommal történt egy furcsa megjegyzés. Egyik tag a másikkal szembe, úgy mondva, ezeket a könyveket nagyon leértékelte. És én ekkor határoztam el, hogy neki fogok olvasni ezeket a könyveket. Meg akart győződni? Meg akartam győződni, hogy miről van szó benne. A tapasztalatom pedig az lett, hogy ahogy kezdtem olvasni a könyveket, mondjam azt, hogy még otthon a családnál apámnak megvolt a Krisztus példázatai, és a küzdelem az igazságért, amit a magyar idő alatt adtak ki. Tehát még az monarchia alatt. Igen. Elég az hozzá, hogy én közben aztán innet onnat keresgéltem, kölcsönkértem, megvettem, amit kaptam, de ezeknek a könyveknek az olvasása az én vallási látösszögemet úgy kinyitottani. Jobban kezdtem megérteni a Bibliát, és jobban kezdtem megérteni, hogy tulajdonképpen mi egy valódi vallásos élet. Mi ennek a sorozatnak a keretén belül, ebből az 5 nagy könyvből 3-at már rögzítettünk. És kimaradt 2 könyv. És amikor felkértem, hogyha valamit bemutatna, beszéltük, hogy legyen Proféták és királyok című könyv. Igen. Ezt a könyvet miért ajánlja másoknak az olvasására? Tehát kimondottan ezt a könyvet. Azért, mert nagyon sok tanulnivaló van belőle. És pedig mire? Mivel ez a könyv tartalmazza Salamon király uralkodásától kezdve az összes ószövetségi királyok, proféták életéből mindent, ami számunkra óriási tanulság, hogy az esés mellett, vagy a hitehagyás mellett Isten hogy gondoskodott az ő gyermekeiről, a hűségesekről, hogy mindig győzelemre vezeti őket. Például ott van Salamon. Salamon tesz egy, mondjam úgy, hogy téves lépést, amikor magának egy
idegen nőt vesz feleségül. És ennek a befolyására Salamon bizonyos mértékben beleberül a válványimádásba. És Istennek van gondja arra, hogy Salamont idegen hadsereg által megtámadtassa, azért, hogy Salamon ébredjen fel, hogy mivel ő elhagyta az Istent, azért van rajta ez a csapás, és visszatérjen Istenhez. És ez megtörténik az életébe. Tehát Istennek valójában az útjai kikutathatatlanok. Na mostan, tovább végig, közvetlen mindjárt, megtörténik az ország ketté szakadása, Roboám, Jeroboám, majd Akháb, Iés története, a Kármel. Hát ezekből mind mit tanulhatunk? Amikor Iés a Kármel esete után kiszalad a pusztába, ott van a barlangba, és Isten megjelenik Iésnek. Milyen formában? Szélvihar, megrepedenek a sziklák, tűz, földrengés, és Isten nincs. És a többek után egy halk, szelíd hang. Mit csinálsz itt, Iés? És Iés felel. Nagy bánatom van az Úrért. Minden hagytak, egyedül maradtam. És itt jön az isteni, úgymondva bátorítás a csüggedés alkalmával. Nem igazi is. Nem egyedül vagy. Még vannak. Én meghagytam még 7000-et, és érdekes megfigyelni azt, hogy erről a 7000-ről mit mond Isten. Azt mondja, hogy ezek nem hajoltak meg a Baál előtt, és nem csókolták meg azt. Tehát teljes mértékben óvakodtak a bálványimádástól. Egyedül Istennek szolgáltak. Na most ez biztosíték nekünk arra, mert ez a könyv sokszor hangsúlyozza, hogy Isten utolsó egyháza ismétli Izraelnek a történetét. Na most, ha az Izrael 10 törzséből, mert az Akháb ide alatt Izraelnek 10 törzse Akhábhoz tartozott. Igen. És a 10 törzsnek nem tudjuk, mennyi volt a létszáma. Száma. Igen. De azt tudjuk, hogy ebből Isten megtartott magának 7000-et. Tehát ez nem Júdára vonatkozik. Nem. Meg a Lévire. Nem. Ez a 10 törzse az északi részre. Na most, ha ismételjük Isten, az Isten egyháza ismétli az Izrael történetét, akkor azt jelenti, hogy olyan, amilyen, úgy, amennyi mindenféle történik az egyházba, Istennek lesz egy maradéka, aki minden körülmények közt hűségesen kitart mellette. Na most ezek a könyvek pontosan megtanítanak, hogy hogy lehet megszabadulni a bálványimádástól, és hogy lehet tökéletesen Istennek szolgálni. Mert Isten nem kényszerít senkit az ő imádására sem szolgálatára, hanem mindenkit a saját választása szerint fog megítélni. Előtt beadtam az életet és a halált, a jót és a gonoszt, válasz. Na mostan, van egy csodálatos leírás, ezekben a könyvekben általában mindegyikben megtalálható, hogy maga az ember hajlamos a bálványimádásra, hajlamos a világ felé hajlásra, de van egy lehetősége ennek a legyőzésére. És ez pedig mi? Azt mondja, hogy eljött Krisztus, hasonló testben, mint mi, mindenekben megkísértetett, hasonlóan, mint ember, de nem vétkezett. Na most azt mondja, hogy Krisztus az ő egyik karjával megragadja az atyatrónját, és a másik karjával átöleli az emberiséget, hogy erőt kölcsönözzön neki a győzelemre a bűn felett. Ez
a rendkívüli, amit ezek a könyvek mind tanítanak. Tehát maga Pát, Proféták és Királyok könyvek is kivetíti, kivetíti a mondani ezt. Valójából. Igen. Ezt, hogy igen. Krisztus... Például megemlíti benne Dánielt, Sidrák, Misák, Abednego, a tüzes kemence, az oroszlánok verme, akkor megemlíti később a babiloni fogság, a visszatérés, a reformációk, Ezékiás meg Jósiás, és ott van két óriási ellentét, ami benne van ebben a könyvben. Manassé, az Ezékiás fia, aki 55 esztendeig uralkodik, és az van írva róla, hogy minden rosszat, amit csak lehetett, véghez vitt. Megtöltötte Jeruzsálemet ártatlan vérrel, átvitte a fiát a tűzön, bálványt imádott, napot, holdat, csillagokat, mindent. És utána következik Jósiás, aki teljesen az ellenkezőjét csinálja. Reformot hoz létre Izraelben, Páskát ünnepel, és egészen visszatérítja a népet Istenhez. Van egy érdekes kérdés itt az egész témában. És pedig az, hogy amilyen a vezető, olyan lesz a nép. Mert a Manassé idejében a nép arra hajlott, a Jósiás idejében pedig összegyűltek, Jósiás felolvasta a törvénykövet, amit megkapott a Hilkia főpapa templomba, és azt mondja, arcra borultak, sírtak, bocsánatot kértek, és Isten újból elfogadta őket. Na, ez a legszebb, ami létezik a megváltási tervben. Hát annál inkább akkor fontos, hogy bármilyen vezetőréteg legyen, beszéljünk társadalmi szinten, egyházi szinten, a vezetők, hogy hol állnak. Nagyon fontos. Kinek ajánlja ezt a könyvet, Béla bácsi? Kinek ajánlja jó szívvel? Mindenkinek. Akit érdekel az üdvösség, érdekli a jövője, azt annak mindenkinek ajánlom. És máskülönben mindenkinek, anélkül, hogy mert bárki legyen az, ha ezeket a könyveket elolvassa, úgy, hogy sajátítsa el magának, akkor nem tudom elképzelni, hogy ne tudjon megtérni Istenhez. Tehát az az ember, aki nem olvas, csak az van úgymond elveszve. Így van. Aki olvas, és aki akar tanulmányozni, megvan a lehetőség az üdvösségre. Ezt a könyvet Ellen White 1915-ben meghalt. Igen. A könyvet 2 évvel halála után adták ki. Biztos, hogy nagy hatást gyakorolt az akkori keresztény világra. Biztos. A könyv. És annál inkább kéne most hatást gyakoroljon a mostani társadalomra, a mostani kereszténységre, mert tényleg, ahogy az elején is beszélgettük, nagyon zűrzavaros lett itt minden. Biztos. És hogyha akarunk egy tiszta forrást, akkor gondolom, hogy Isten igéhez, és Isten igéje mellett ezekhez a könyvekhez bátran fordulhatunk.